Nem mondok nevet, az következik, aki jön. Mondjuk meg a nevünket, amikor kiállunk a mikrofonhoz, hogy egymást ne is lehet. Varga Mária Hansen vagyok. Először is elnézést szeretnék kérni, hogy ilyen későn megkésve jöttünk. 13:30 indultunk Rasszinból, és eltévedtünk. Úgyhogy sajnos egy csomó nagyon szép verset nem hallhattunk. Én a magam részéről ezt a mai napot József Attilának szeretném szentelni. József Attilát, akit az iskolában nem szerettünk, mert csak a kommunista, forradalmi, szocialista hangulatú verseit tanultuk. És József Attila az egyik legnagyobb költő a világon, ha vesszük a fáradtságot és belemélyedünk a költeményeibe. Én 4 versen készültem, nem tudom, hogy belefér az időbe, úgyhogy 2 röviddel kezdem, aztán majd meglátjuk, hogy a kedvesen a hosszan is helyet kaphat. József Attila kopogtatás nélkül. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, de gondold jól meg. Szalma zsákomra fektetlek, porral sóhajt az izegő szalma. A kancsóba friss vizet hozok be néked, cipődet, mielőtt elmégy, letörlöm. Itt nem zavar bennünket senki, görnyedvén ruhánkat nyugodtan foltozhatod. Nagy csönd a csönd, néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek, melegben levethetsz nyakkendőt gallért, ha éhes vagy, tiszta papírt kapsz tányérul, amikor akad más is, hanem akkor adj nékem is, mert én is örökké éhes vagyok. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondolj jól meg, bántana, ha az után sokáig el. Karóval jöttél. Karóval jöttél, nem virággal, feleseltél a más világgal. Aranyat ígértél nagy zsákkal anyádnak, és most itt csücsülsz, mint fák tövén a bolondgomba. Így van rád, akinek van gondja. Be vagy zárva a 7 toronyban, és már sohasem menekülsz. Tejfoggal kőbe miért haragtál? Miért siettél, ha elmaradtál? Miért nem éjszaka álmodtál? Mégre mi kellett volna, mondd? Magadat mindig kitakartad, sebedet mindig elvakartad. Híres vagy, hogyha ezt akartad. S hány hét a világ, te bolond? Szerettél? Magához kifűzött? Bújdokoltál? Vajon kiűzött? Győzd, ami volt, ha ugyan győzött. Se késed sincs, se kenyered. Be vagy a 7 toronyba zárva, örülj, ha tüzelőfára. Örülj, itt van egy puha párna. Hajtsd le szépen a fejedet. Sebtében válogattam össze néhány Vörös Marti Mihály verset, nem olyan híresek, de figyelemre méltóak, és hölgyekhez szólnak, a költő hölgyekről szóló gondolatai. Én is kezdtem rögtön az első rövidebb verse, aminek a címe a Plastron. Zárlakot uhajtál? A lány szíve zárlak. Apácák lenne az érzelmek, szűz fejedelmök erény. Ódd e szent sereget, s rejtsd hűn kedeledbe, míg eljő, akinek oltárát tisztelik a szerelem. A következő vers
ez szól. Figyelemre méltó, hogy milyen igényesen és milyen sokszínű igényességgel gondolkodott ebben a tekintetben is a költő. És a vers így következik. Mert szép vagy, kelleni varázsát lábonom, mert jó vagy, tisztelet díjával tartozom. Mert lelkes vagy, s veled mulatni kegyelem, ódítva honfeléd a leghőbb szerelem. De mert e hon baján nincs szűdben fájdalom, ez fáj, s szerelmemet tört szívvel gyászolom. Végül egy Szokatlan című vers, aminek a címe Pipiske. Konkrétan van egy hölgy, kedves hölgy ismerősöm, akit Pipiskének is neveznek, és ez a vers most részben neki is szól, de minden kedves Pipiskének a világon. És a vers két részből áll. Az első része hosszú, több verszakon keresztül a költő Ecsetelén Pipiskéhez intézett, Pipiskéhez való érzelmeit és gondolatait. Majd a végén Pipiske röviden válaszol a két verszakban. Neki két verszak is elég volt a válasz. Tehát Pipiske. Pipiske, aki vagy, miért oly gőgösen, hogy tőled a világ nem szinte idegen? Hogy megdicsérgetik parányi lábaid, s együgyű kebeled, fehér hullámait. S minő badar beszéd arcod rózsáiról, hol, mint redesgetik a szépség papja szól. Igaz, te nem vagy út, de gyöngyöm, nincs eszed. Egy tyúknak több lehet, ha jól kikérdezed. Nincs benned fürgeség, nincs egy jó gondolat, megfogni szárazon nem bírnád a halat. Mit használ szép szemed, ha csak bámulsz vele? És nátszál termeted? Csak lengeség jele. Mi haszna vagy fehér, ha kebled jég vele, s fejed szép fürt alatt egy eszmét sem terem. Mindössze is csak egy csinos bábú vagy. Tetemben nem csekély, de lelked híja nagy. Bíznának csak reám, hohó, talán bizon. Korán sem, én csupán javára dolgozom. Meglátná a világ az egykor léha nőt, azaz, ha elvenném, mivé faragtam őt. És most jön Pipiske. Szép ifjú, köszönöm, de nem fogadhatom Pipiskeségemet, tovább is folytatom. S ha majdan a tavasz pacsirta hangot hall, bízvást jövendőlöm, nem önnek szól a dal.